Megindul az előkészítése a Budapestet elkerülő vasúti gyűrű megépítésének, valamint a Liszt-Ferenc repülőtér és Budapest belvárosa közötti gyorsvasúti projektnek. Egyebek között ezek is szerepelnek azoknak a beruházásoknak a listáján, amelyeket Magyarország és Kína közösen szeretne végrehajtani. Erről Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter számolt be Facebook oldalán. Nagy kínai gyárak épülnek, alapvetően az ország keleti felében. Ezen gyárakban előállított termékeket azonban döntő többségében Európa nyugati felében fogják piacra bocsátani, Európa nyugati felébe fogják szállítani. Annak érdekében, hogy a szállítás minél környezetkímélőbb és gyorsabb módon történjen, ehhez egy újabb vasúti beruházásra van szükség. A Magyar Külügyi Intézet vezető kutatója szerint Magyarország számára is előnyösek a kínai befektetések. Olyan befektetések, amelyek munkahelyeket teremtenek, és amelyek esetleg munkahelyeket tartanak itt, hiszen az itt lévő német autógyárakat itt marasztalja az, hogy itt is át tudnak állni az elektromos autógyártására. Ami a Ferihegyi vasútvonalat illeti, a kínaiak által építendő vasút csak a belvárosba megy, de nem csatlakozik a jelenlegi hálózathoz. Ács Gábor, a Forbes újságírója szerint jobb lenne a korábban a kormány által is támogatott változat, amely a meglévő vasútból ágazik ki, érinti a repteret, majd visszaköt a meglévő vonalba. Ezzel egész Kelet-Magyarországról közvetlen kapcsolatot kaphatna a reptér. A Budapest-Belgrád vasútvonal építésén is látszik, hogy gondjuk van az európai standardekkel, tehát ők sokkal könnyebben építenek egy vadi újat, egy sajátot, mint a meglevő hálóvadhoz kapcsolódó. Tehát úgy tűnik, hogy a kínaiak megmondták, hogy ők miért tudnak építeni, és a projekt maga, hogy reptéren vasút legyen, az fontosabb annál, hogy valaki megépítse, aki feltételeket tud ezt diktálni, mint az, hogy mondjuk az egész ország ezzel jól járjon, és mondjuk az optimálisabb verzió valósulhasson meg. Baráti együttműködésről. Xi Jinping kínai elnök és Orbán Viktor kormányfő több más beruházásban is megállapodott, így az elektromos autók töltőhálózatának fejlesztéséről és új Szerbiával közös nagy kapacitású határátkelő megépítéséről is.